Az előző bajnoki mérkőzés után távozó Gubó Alex nélkül, de a helyére érkező Varga Lászlóval a soraiban fogadta a hibátlan teljesítménnyel érkező Balmazújváros Tanyírbátor. A vendégek kezdtek jobban, de negyed óra után már a bátoriak vezettek. 30 perc játékot követően 15-12 volt az állás. Fordulás után nőni kezdett a különbség, 10 perc alatt 7 gólosra hízott a hazai előny. Az újvárosiak azonban újítani tudtak, és 2 góra felzárkóztak. A hajrá a Nyírbátoré volt, így 4 góllal győzött Falcsik Miklós együttese. Tudtuk, hogy mire számíthatunk, tudtuk, hogy nyitottat fognak védekezni. Ezt nagyon szépen az elején higgadtan meg is oldottuk. Nagyon sajnálom, hogy néhány szituációban nem figyeltünk erre oda kellőképpen, hanem elkezdtünk kapkodni. Ezek ellen a fiatal, gyors játékosok ellen nem szabad hibázni támadásra, mert azonnal, mint látható volt, megbüntették. 4-5 gólt azonnal képesek voltak eltüntetni, akár egy perc alatt is, és erre nagyon-nagyon vigyázzék rá a későbbiekben is majd. Azt sajnálom, hogy 10 perces gólcsendjük volt az ellenfélnek, volt kapus teljesítmény, volt egy kicsit jobb védekezés, fegyelmezettebb védekezés, és akkor nem tudunk közé tenni megnyugtató előnyt, hanem még a végén szidriznünk kell hazai pályán. Ez egy kicsit elgondolkodható, és tanulságos kell legyen a következő mérkőzésekre, hogy az ittszereket be kell lőni könyörtelenül, és hogy akkor várhatjuk normálisan a következő ellenfelet. A vendégek edzője a vereség ellenére sem volt elégedetlen csapata teljesítményével. Nekünk nem is az eredmény számít igazán, hanem hogy minél jobban megszokják a közeget, és ezekből a mérkőzésekből levonják a következtetést, és fejlődjenek következő szezonra. Sőt, mivel ők fiatalok, már jövő hétre ebből tudnak fejlődni, és tudunk fejlődni. A mérkőzés összességében azt mondom, hogy a hazai csapat megérdemelte a győzelmet, ma az elejét leszámítva végig vezetett. A nyírbátori színekben első mérkőzését játszó Varga László 3 góllal járult hozzá új csapat a győzelméhez. Nagyon készültünk erre a nyitott védekezésre és a gyors lerohanásukra. Ezt én úgy gondolom, hogy addig, ameddig fegyelmezettek voltunk, akár az első félidőben vagy a második félidőben fel tudtuk törni, illetve jól tudtunk védekezni. Amikor fegyelmezetlenek voltunk, kapkodtunk akár védekezésbe, akár támadásba, akkor tudtak ránk jönni. A forduló további eredményei a következők: Deac 2 Kisvárda 30-23, Hajdúnánás Hajdúböszörmény 32-32 és Tiszavasvári Hajdúszoboszló 39-33. A tabella élén a Balmazújváros áll 6 ponttal, a 4 ponttal 5. Nyírbátor pénteken, a 2 ponttal 7. Tiszavasvári otthonában lép pályára.